Emlékszel még azokra a hazai hegyekre? Mint mozdulatlan lábak közt futkosó hangyák, úgy futunk bizonytalan fától fáig, s mire leérünk, egy csepp esik szemet közé. Majd mint egy jelre ezer másik követi. Hajat színezve, illatosítva csillognak égi tüneményként koronát tetejük. De hisz ott se voltál, csak szótlan követtél. Egyik kezedben telefon, másikban az üresség. És mikor kezem csúszós talajon, kétségbe esetten támaszt keresett, te már rég a rétre értél. Emlékszel még a régi vidéki házra? Azok a füllett délutáni séták, mikor lelebigyedő sapkád fejed védőn takarja, kíváncsi nap forró érintése elől, és megszűnni nem akaró nevetésed szélvészként kerülgeti dombtetőn váró magányos tölgyet. De hisz ott se voltál, kezed végig egy gépet szorongatott, és mikor hosszú túra végén hátadra vágtam, bíztatásra, dícséretre, a megígért kekszekre, távolban meredő tekinteted, csak annyit mondott érthetetlen. Igen, ez minden. Emlékszel még a játék seregre, mely közé szobádba előled elrejtőzve csendben várom, mikor fedez fel kémlelő tekinteted. És ahogy megpillantasz, felugorva rohanok tovább. Te meg utánom fáradhatatlan. S a lépcsősor végén utolérve lábamra szökkensz. Tovább lépek, míg te belém csimpaszkodva meg se rezzensz. De hisz ott se voltál. Hiába hívtalak, kérleltelek, szóval ezerszer. Dolgod volt. És mikor nem, hát találtál. Gyengeséget, öregséget, felnőttséget hazudtál, s mikor a cifra kifogások kamerája kiürült, úgy jöttél, mint kényszer munkára menetelő elítélt. Görnyedt alakott, azt súgta. Csak a muszáj 30 percét akarom letudni. Emlékszel még az elsuttogott titkokra? Fényárban úszó szobádban, ahogy elmosódó alakod a levegőbe röpül, legjobb barátoddal megélt élményekről áradozol. Ódákat zengesz a táncóráról, gyertyát, spárgát, kézenállást mutatsz, és önzetlenül, önként engem is tanítanál, ha mozdulna testem. De hisz ott se voltál, kezed ásításot rejtegette, szinte lecsukódott fáradt szemed, miközben helyeseltél minden kimondott szóra. A földre esve mesélni nem akartál, tőlem vártad, majd csodáltad, hogyan hajlad azok oly kecsesen. Mit, ha figyeltél volna, hónapokkal azelőtt észreveszel. Emlékszel még a játszva tanulásra? A bicikli kormányát reszketve szorongatod, ahogy felsírva eldőlsz a fűben, s az oly sokszor megvert, megkínzott zongorát, mely többször volt párna, mint iklet, többé látni se akarod. Nem úgy, mint a muffin formát, mit szorgos kezeid éhesen túltöltenek. De hisz ott se voltál, mikor sajgó térdeimet anyaölében ápolni kellett. Hirtelen elrohantál. Nem fogtad kezem, nem emlékeztél a receptre, de a feelingnyel sütit büszkén mutogattad. S a kinkeserves billentyűverést csak te hajtogattad folyton. Milyen jó móka!
Emlékszel még az együtt nevetésre? Kakas szó előtt kukorékolva ágyamba ugrasz, kómásan ébredezve csillogó kozmoszot tárul elém. Nevetésed feléleszti szunnyadó szívemet. Ajándékaid bontogatott kéklő fátyol ruhádban, az ölemben ülve lábaimon csúszdázol, s ahogy elaléltam, belépek az ajtón, már vállaimon csüngesz. De hisz ott se voltál, mikor megígért a nagy kalandra, a reggeli indulást vártam, nehézkes felkelés után, még a laptopon matadtál, mocskát se engedtél, kutyát se akartál, s míg másokat együtt reptettek szüleik, ha veszély volt, te csak akkor kerested kezem. Mintha egy parányi kezet óvva, itt állnál előttem, homályba rejtőző ábrázatod felém fordítva. Másoknak más vagy, nekem ugyanaz. Ki kitárt karokkal nevetve mindig felém szaladsz, frufrutba bele-bele kap a szél, s míg én az időbe vésem örök ifjú csillagodat, te karjaimba kapaszkodva a levegőbe röpülsz. De hisz gyerek vagyok még, itt vagyok, és itt vagy te is. Oly sok még az idő együtt játszani, együtt szaladni, kutyát nevelni. Csak figyelj rám, légy jelen, mondj, hogy jól van így, rendben leszek. Nem kell a mindenség, csak maradj velem.